Pajzsmirigy egy nagyon fontos endokrin szervünk, nagyon fontos hormonokat termel. Nem létfontosságúak, de mégis ahhoz, hogy a mindennapi életünk, illetve az életünk kellemes, kényelmes legyen, ehhez azért igenis fontosak. Ezek a hormonok a tiroxin és a triótironin nevű két hormon. Ezek az agyalapi mirigynek a szabályozása alatt állnak, itt pedig a TSH nevű hormon az, amely szabályozza ennek a két hormonnak a termelődését. A laborvizsgálatok során ezt a három hormont szoktuk megnézni, tehát a TSH-t, a T3 és a T4 hormont, tehát tiroxint és a triótironint, és ebből tudunk levonni következtetéseket. Alapvetően a pajzsmirigynek a hormon működésének két fontos betegsége lehet, a túlműködés és az alulműködés. Egészen más, hogy kezelendőek ezek, és egészen más tüneteket okoznak. A pajzsmirigy hormonoknak a legfontosabb szerepe az talán úgy foglalható röviden össze, hogy a sebességét, a sejtjeink működésének a sebességét szabályozzák. Tehát amennyiben túlműködés van, úgy a sejtjeink elkezdenek a szokásosnál kicsit gyorsabban működni, alulműködésnél pedig pont fordítva ott egy picikét úgy lelassulnak, és ezek tükröződnek a betegségeknek a tüneteiben is. Így túlműködésnél elsősorban egy ilyen felhangoltság jellemző a páciensekre, felgyorsul a mozgásuk, gondolkodásuk, remegnek, izzadékonyak lesznek, fogyni kezdenek, holott az étvágyuk nagy és sokat esznek, hasmenésük lesz, a bélműködésük is fokozódni kezd, kézremegésük van, szívdobogás érzésük, szívük is gyorsabban működik. Ez elég komoly és súlyos állapotot is okozhat, és amennyiben ezt diagnosztizálják, minél hamarabb el kell kezdeni a betegnek a kezelését. Erre megvannak a megfelelő gyógyszerek, de lehetséges műtéti kezelés is, illetve létezik egy úgynevezett izotópos terápia is. Az alulműködésnél pont az ellenkezője történik, ott egy kicsikét azt lehet észrevenni, hogy a betegek így leszoktak lassulni, hizékonnyá válnak, gondolkodás is lelassul, a mozgásuk lelassul, hajhullás jellemző tünet, bőrszárasság lehet jellemző, nyelvük megnagyobbodik, kicsit ilyen ödémássá válik az egész szervezet. Ez a jóval gyakoribb, tehát a pajzsmirigy alulműködés gyakoribb a túlműködésnél, és azért a kezelése is jóval egyszerűbb. Hál' Istennek nagyon egyszerű a kieső, hiányzó hormont pótolni. Ugyanakkor az történik, hogy nem termelődik elég hormon a pajzsmirigyben. Ezt szerencsére nagyon egyszerűen gyakorlatilag egy tabletta bevételével lehet korrigálni, habár ezt a tablettát általában a páciensek az életük végéig szedni kényszerülnek. A pajzsmirigy a nyakunkon helyezkedik el, itt elől a pajzsporc alatt, két oldalt. Az előbb említett működészavarokon kívül még egy másik típusú betegsége is lehet a pajzsmirigynek, amikor megnagyobbodik. Ez lehet diffúz megnagyobbodás, amikor az egész pajzsmirigy megnagyobbodik, illetve lehetnek ilyen göbök jelenhetnek meg benne, ugye ezt hívjuk népiesen golyvának vagy strúmának. Emellett a működés az persze lehet normális is, de lehet szintén túlműködés vagy alulműködés is. Ez leginkább, ezek a golyvák, strúma, göbök, ezek leginkább esztétikai problémát szoktak okozni, illetve néha nyelészavart vagy légzészavart, így ezeket is ki kell mindig vizsgálni. Nagyon ritkán előfordulhat, hogy ezek daganatosan átalakulnak, nyilván akkor is sürgős teendő, vagy leginkább műtéttel lehet ezeket megoldani.